Keresztes Andor, Mária Gyűdi igazgató plébános apai nagyszülei 1942-43-ban Bukovinából, Hadikfalváról menekültek el, majd 2 év délvidéki élet után telepedtek le a Tolna megyei Kisdorogon. Papként Szekszárdon és Tolnán szolgált, összesen 8 évig, majd Baranyába került. A székelység az a családom velejárója volt, hiszen a székely hagyományokat nem tudtuk, hanem benne éltünk. És ugye a székelységnek általában volt egy templomhoz kötődő kultusza is, amit mi mélyen meg tudtunk élni. Nagyon tartottuk a rokonságot, keresztelőkhöz is nagyon sok másodunokatestvér, a lakodalmakba is nagyon családcentrikusak voltunk, és próbáltuk így a családot összetartani mind a mai napig. Sajnos most már lassan csak temetésekre járunk, de a székelységi ünnepekhez, a mindennapokhoz kötődött, az életünkhöz, hogy fontos volt a család, fontos volt az ismerősök, falubéliek, és ezt a segítségtéren is megértük, hogy volt egy szüret, akkor közösen összejöttünk, mindenki segített a másiknak, ünnepek lebonyolításába, egy lakodalomba, egy héttel előtte már mentek készíteni, és segítségére voltunk egymásnak. Kisdorogon egy bensőséges életünk volt, Kisdorog egy kis falu, mindenki mindenkit ismert, és ez nagyon jó dolog volt, hiszen olyan biztonságot adott, hogy megszólították az embert, akár mikor már édesanyám meghalt, nagyon sokan segítettek, figyeltek rám. Hát általános iskolában már, hogy mocorgott bennem a hivatásnak a gondolata, de akkor még nagyon fiatal voltam, az elodázódott, szakmunkás képzőbe jártam Lengyelen, állattenyésztőként végeztem, és utána kerültem Szombathelyre a Premontrei gimnáziumba, ott érettségiztem le, és érettségi utolsó évébe éreztem a papi hivatást, csak nem tudtam, hogy merre induljak, mert akkor már édesapám se élt, és a szalézi rendbe jelentkeztem, ők szerzetes rend, tanító, nevelő szerzetesek, és hát közéjük álltam, elvégeztem a noviciátust, 6 évig voltam a rendnek a tagja, ideiglenes fogadalmasként éltem, 4 évet Szombathelyen voltam, és 2 évet Budapesten, és ott kezdtem el a hittudományi főiskolát Budapesten, 2 évet jártam a Mikszáth téren, a Kalazanténomba, és utána kerültem vissza Pécsre, a hittudományi főiskolára, és mint egyházmegyés papnövendék végeztem el a teológiát. 2004-ben 18 éve szenteltek pappá. Az első állomás helyen, mint szerpap diakónus Dombovár volt, és kerek 1 évet töltöttem Dombováron, 2 első osztályba tanítottam, nagy élmény volt. Utána papszentelésem után Szekszárdra kerültem a nagy templomba, a Béla térre. Szekszárdot és a környékbéli falvakat láttuk el. Ott Mayer püspök kinevezett a Kolping iskolának a prézesévé. Én őt főállásba tanítottam, és közben a kápláni teendőket végeztem a plébánián. 1 év után kerültem Tolna mellé Mőskösségbe, kihelyezett káplánnak, a tolnai plébános mellé, ő már idősebb volt, és 2007-ben lettem tolnai plébános, 2011-ig. 2011-ben kerültem Beremendre, az egyházmegyének az a legutolsó plébániája határ mellett. Visszagondolva életemnek 6 év 6 hónapot töltöttem Beremenden, de életemnek legszebb időszaka volt. Emberileg is, papilag is ott ért meg az életem Beremenden, hogy elmenni az utolsó ér, felelősséget vállalni, a kicsiben hű lenni, úgy nagy templomokba telt házzal könnyű beszélni, de az utolsó ér elmenni és felelősnek lenni egy kis közösség életér, valahol itt kezdődik a papság.
Nagyon nehéz indulás volt Beremenden. Én is nagyon nehezen szoktam meg, Tolna megyei révén a baranyai embereknek a gondolatvilágát, kifejezését megtanulni. Én úgy érzem, hogy elkezdtük az adventet is. Három emberrel a hajnali miséket, és 70-80-an voltunk már, és akkori pécsi püspök is kíváncsi volt, hogy mi van Beremenden, és lejött a hajnali misére, és csodálkozott, hogy ennyien összejöttünk. Testvéri viszony volt a polgármesteri hivatallal is, a faluval is. Egy példa, én ott a 6 év alatt egyszer nem lapátoltam már a lavatház előtt, mert mire én reggel 6 órakor keltem mindig a templom körül, a plébánia körül rend volt. És ha én nem húztam föl a redőnyt 6 órakor, bekopogtak, hogy nincs-e valami bajom. Szóval én egy nagyon testvéri, mély közösséget tudtam ápolni az iskola révén a szülőkkel is, és én úgy érzem, hogy emberileg én is úgy álltam mindenkihez, hogy segítő szándékkal, de én ezt 100-szor visszakaptam az emberektől. Keresztes Andort 5 éve helyezték Mária Gyűdre, idén pedig új feladatot is kapott. A Pécsi Egyházmegye legújabb referatúrájának, a székelynek lett a referense. Március 1-én lesz 5 éve, hogy itt vagyok. Hát szerintem ez egy véletlen, hogy én ide kerültem, vagy nincsenek véletlenek, ezt nem tudom. Én nem akartam ide jönni. Én nekem ott nagyon jól telt Beremenden. Ha kértem volna, akkor azt kértem volna, hogy vagy a Parhantra, vagy Zombárot a székelyekhez kerüljek haza. És akkor itt egy papváltás történt, és behivatott udvardi püspök úr, hogy úgy gondolta, hogy én jöjjek ide, és hát engedelmesség az mindenek felett, de én úgy emberileg próbáltam, hogy hát nem én kéne, hogy ide jöjjek, és akkor mondta, hogy 1 hét van, hogy pakoljak össze, mondom, akkor itt pardon nincs, menni kell. És akkor azóta nehezen kezdtem itt is, teljesen más lelkületet, szaktudást igényelt ez a kegyhely, munkatársakkal, meglévő problémákkal. Most itt ugye a zarándokházat működtetni, csoportokat fogadni, Siklós is most már hozzánk tartozik, a külközségekkel együtt, kerületnek is élettem az esperese, plébánosok ide tartoznak mi hozzánk, környékbeli papok, úgyhogy nehezebb ez a feladat, ennek is megvan szépsége, kihívása, úgy szezon végére jól elfáradunk, de hát örömmel tesszük, mert itt tulajdonképpen nem mi vagyunk otthon, hanem a szűzanya, és ez a kegyhely, én úgy mondom, hogy önmagától működik, mert van vonzereje, sokak szerint nagyon sok pozitív energiája, mi csak ennek a kegyhelynek szolgái vagyunk. Nyaranta az ország számos pontjáról érkeznek székelyek Mária Gyűdre, hogy együtt ünnepeljenek. A bukovinaiak búcsújának indult kezdeményezés mára már az egész székelység közös ünnepe lett. Ez nem nekem köszönhető, ez a Mária Gyűdű székely búcsú egyik elődömnek, Kürtösi Krisztiánnak köszönhető, most jelenleg bátaszéki plébános. A szekszárdi székely egyesület tagjaként Enci nénivel szervezték meg először ezt a búcsút, és ennek így lett hagyománya itt Mária Gyüdön, hogy van a horvátoknak, a németeknek, és most akkor úgy általuk, az ő kezdeményezésükkel a székelyeknek is van búcsújuk. Ez mind a mai napig megy, mellette még Kismányokon minden évben ott is októberben búcsút tartunk. Hát mivel én messze vagyok azért Tolna megyétől, nekem ez a hazaérkezés, meg a találkozásnak a búcsúja, hogy eljönnek nem Csíksomlyóra, hanem Mária Gyüdre a székelyek, és itt ünneplünk együtt, itt adunk hálát az Istennek, itt imádkozunk a családjainkért, felajánlásokat teszünk, és
Nekem mindig nagy öröm ez. Egy bensőséges találkozás, hát az én népemmel, hogy én ebbe beleszülethettem is. Én erre, ha bár nem az én nevemhez kötődik ez a búcsú, de én erre a búcsúra büszke vagyok. Egyik legnagyobb búcsúként üljük meg a székely búcsútok egy helyen. Vajdahunyad, Csíksomjó, Kaplony, egy 25 éves papi és szerzetesi szolgálat állomás helyei. A 2021-es ünnepi szentmisét Tímár Sándor Asztrik ferences szerzetes mutatta be Mária Gyűdön. Nagyon bensőséges búcsú volt, Asztrik atya jött el, ő Csíksomjónak a kegyhelynek a házfőnöke volt nagyon sokáig, személyes jó barátságot ápoltam vele, még mielőtt ide kerültem volna, még tolnai plébános koromban ismertem meg őt, most Kaplonyba házfőnök, és egy nagyon szeretetteljes, igazi székely ember, és ő nagyon mélyen a szívünkhöz szólt ezen a búcsún, és maga ferences jelenlétével tett tanúságot ennek a fontosságáról, és én úgy érzem, hogy akik itt voltak, nagyon sokat adott nekik. A referatúrák rendszeresen szerveznek különféle kulturális és lelkiségi programokat, köztük zarándoklatokat Mária Gyűdre. Varga püspök úr, a Kaposvári Egyházmegye püspöke fejezte így ki magát, hogy a papsághoz három nagyon fontos dolog kell. Kötél idegrendszer, jó humor és jó gyomor. És, de elsősorban lelkület. Elsősorban lelkület kell, úgy érzem a papsághoz, hogy érezze az illető, hogy személyes hívása van az Úrtól. És vállalja ezt az elkötelezettséget, hogy másokért élünk, másoknak szolgálunk, hogy Jézus nem hiába mondta, hogy aki az eke szarvára tette a kezét és hátranéz, az nem alkalmas az Isten országára. Ezért kizárólagos a papság, ugyanúgy, mint a házasság is, hogy de egyet választottál, akkor mikor igent mondtál, tudtál mire igent mondani. Ezért is fontos például a jegyes oktatás is, hogy ne egy ábránkétbe szeressenek a fiatalok, hanem megismerjék egymást. És egymás gyengére is igen mondva akarnak egymással élni. Ugyanúgy ez az elhatározottság a papságra is érvényes, hogy igen, az ígéretünkhöz híven, engedelmességet fogadva, és mi a megyés püspökhöz tartozunk. Neki ígértünk engedelmességet, és az ő szava az Isten szava számunkra. Nekem most, mint referensnek az lenne a feladatom, csak ez nagyon nehéz, még nem tudom, hogy kivitelezem Mária Gyűd mellett, hogy elmenni, felkeresni a székely közösségeket, egy kicsit az életüknek részeseivé lenni, hogy megismerhessem a közösségeknek munkáját, és a Székely Szövetségbe is jobban bele tudunk így kapcsolódni. Tiborral heti beszélgetéseink vannak, csak a távolság rossz nekem most. Nekem a célom ez lenne, eseményekre, áldásokra, ilyen közösségi szentmiséken részt venni, amennyire időm, energiám engedi. Még Barta Zsolt atya szokott nekem besegíteni ebbe a feladatba. Ő inkább a kultúrában, a táncban vesz részt és segíti a Székely Szövetséget, a kis csoportokat. Nekem ennek a lelki részét kellene vinnem. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen.